A mai részben a Mac-ek helyett inkább megnézzük ezt a Packard Bell gépet, amit lassan 2 hónapja vettem. Mutatom a hirdetést közben, vagyis hát ami maradt belőle, ugyanis ezt már törölték, olyan régen volt, idézőjelben. Nem működőnek adták el, és én ezt a laptopot egyszer már teljesen el is engedtem, ugyanis nem tudtam működésre bírni. Viszont eljött az ideje, hogy megnézzük kicsikét közelebbről. Ugyanis eddig videó nem készült róla, tehát semmilyenféle említést nem tettem a laptopról magáról. Hát halott volt. Gondoltam, hogy zárlatos szintén az alaplap. Úgyhogy megnézzük közelebbről, és megnézzük, hogy mi okozta ezt a hibát, vagy mi okozza ezt a hibát. Ugye amint megjött a laptop, én ezt már megpróbáltam ugye többféle RAM-mal, mindenféle frekvenciájúval, alacsony feszültségű RAM-mal is, semmivel nem akart bekapcsolni. Mármint, hogy maga az alaplap bekapcsol, de nincsen BIOS tevékenység. Tehát látjuk, hogy bekapcsol, kikapcsol, elkezd loopolni. Aztán, amint megtalálja magának azt a RAM frekvenciát, úgymond kiakad. Se HDMI-n keresztül nincsen kép, semmi nem történik. Az SSD-t se olvassa. Úgymond úgy tűnik, hogy maga az alaplap halott, de mégis eljut egy bizonyos fokig, boot előttig. Na most iszonyatosan melegszik a lap egy ponton, és emiatt is engedtem el az elején teljesen a lapot, ugyanis ez is zárlatosnak tűnt. Teljesen felforrósodik. Mutatom, hogy 45-46 fok köré is elment a lap, tehát hogy érintésre is forró volt. Így hát szétszedtem teljesen, kiszedtem a lapot, elő a multimétert, és megnéztük, hogy a BIOS, úgyhogy be van kapcsolva a lap, tehát mutatom, hogy jobb oldalt világít a LED, tehát maga a gép be van kapcsolva. És nézem a BIOS chipnek a lábait, próbálom kiméregetni, hogy lehet-e látni, hogy próbálkozik-e egyáltalán a processzort inicializálni, vagy van-e bármilyenféle írás-olvasás tevékenység. Ezt abból lehetne megmondani, hogy van feszültségváltakozás bizonyos lábakon. Na most itt az összes láb 3,3 voltra ki volt akadva végig, ami azt jelenti, hogy a BIOS maga nem csinál semmit. Tehát egy kiakadt állapotban van, vagy hogy mondjam. Adtam még egy esélyt a chipesnek, de teljesen felesleges volt. Igazából örültem volna, hogyha működik, mert nem kell leforrasztani minden egyes alkalommal, átrakni a kislapra, vissza, oda, vissza. Sajnos nem működik. Semmi értelme. Írtátok, hogy másik lapoknál biztos, hogy működik, aztán ott van a tűzsmódszer. Nekem most eddig ez van. Úgyhogy maradt a leforrasztás. Gyorsan lekaptam a chipet. A másik, amit meg kell említsek, hogy köszi, hogy szóltatok. Igen, kipróbáltam. A torogasztó, amit vettem, tényleg kamu. Tehát, hogy valószínűleg egy valami olcsó utánzat. De hát valami kellett oda, úgyhogy raktam rá. Szóval gyorsan le is jött a chip, és sajnos a 8-as pinnél sikerült felemelni az egyik trészt. Tehát multiméterrel megnéztem, és van kontinuitás. Úgyhogy nincsen baja magának a trésznek, vissza lehet rá forrasztani. Semmi baja. Annyi, hogy csúnyán néz ki. Aztán persze felforrasztani a kis breakout boardra, amit ugye majd később az olvasóba teszek. Itt viszont sikerült áthidalni 2 lábat, de ezt is hamar megoldottam. Miközben ezt mutatom, azt is hozzátenném, hogy szintén jeleztétek a chip olvasóm. Mondtátok, hogy hiába van átállítva 3,3 voltra, 5 volttal meg tudja sütni a lapokat, mert hogy elméletileg hibásak ezek az olvasók. Kimértem őket, 3,2 voltig megy föl. Az összes láb csatlakozásánál az olvasó bedugott állapotban, úgyhogy át van jumperelve, ezért nem sült meg az előző chip sem, és ezért mutatom tovább, hogy szintén ez is tud olvasni. Úgyhogy köszi, hogy szóltatok, de működik az olvasóm. Don't fos. Így ezért egy kicsit egyszerűbb dolgom volt, hogy tudom, hogy a jobb oldali USB-t kell használni. Nem volt semmilyenféle probléma se az olvasással, se az írással, semmivel. Kiválasztottam a chipet. Itt most többféle chipnek is felismerte magát a BIOS chipet, ugyanis a Packard Bell megvette az Acer, és szerintem ugyanazt a boardot, nagyjából más revíziókkal,
ugyanazzal a csippel vagy hasonlóval használták, és szerintem emiatt volt itt a keveredés. A lényeg, kiválasztottam a sajátot, csináltunk 2 olvasást, összehasonlítottam az adatot, stimmelt minden, aztán szedtünk egy másik, úgymond működő BIOS-t valami random fórumról, mert miért ne? És ezt egy kicsikét átalakítottuk, ugyanis eleinte azt vettem észre, hogy az egyedüli különbség a 2 BIOS fájl között az volt, hogy az Intelnek az MI része, tehát ami fölismerte volna a Management Interface részét, ott különbség volt. És ezt át kellett írni, hogy biztosan jó legyen az alaplappal. Ugyanis itt lehet is látni, hogy Acer Aspire 7750G-hez volt a BIOS, tehát ugyanaz az alaplap. Csak hát ugye minimális különbség itt a firmverek között. De semmi, mit egy kis Google nem tud megoldani. Gyorsan vissza is dobtam a chipet a lapra. Szépen egyesével az összes lábat átnéztem. Itt azért már egy pár forrasztáson túl vagyunk. Tehát nem csak egyszer programoztam a BIOS chipet. Meglepetés. Nagyjából azt hiszem, hogy 4-szer kellett, de itt már a legutolsó menetet mutatom. Utána gyorsan meg is néztem kontinuitással, hogy biztosan az összes láb érintkezik-e a lappal, itt se volt semmilyen probléma. Ugye mondtam az elején, hogy megemeltem az egyik trace-t, vagy nem tudom, hogy mondják magyarul. Megnéztem, működik, tehát ezzel se volt probléma. Úgyhogy felbátorodva, össze is dobtam a laptopot, és biztos, ami tuti, HDMI-vel kezdtünk, ugyanis nem voltam benne biztos, hogy bármit is látunk a kijelzőn, ha bekapcsol a lap. De nagyon bíztatónak tűnt, és láss csodát, bootoltunk. Még a BIOS képernyő is ott volt, vagyis hát ez a post screen, ugye a Packard felirattal, ami számomra lenyűgöző, ugyanis egy Acer BIOS-ból vágtuk össze, és nem szabadott volna ennek ott lennie. De ez is arról árulkodik, hogy sikerült szépen összevágni a 2 BIOS-t, és megőrizni a Packard részét. Tehát ugye elméletileg a széria szám is stimmel a BIOS-ban. Ami látható is, hogy a product name, ott van egy EasyNote LS44HR, tehát hogy elméletileg mindent sikerült megőrizni, és működik a BIOS, működik a gép. De igen, amint az látható, én közben őt összeraktam, és tökéletesen jól működik. Úgymond semmi hibája nincs. Van elképzelésem, hogy mi okozta a hibát, de azt hiszem, hogy ezt inkább rátok bízom, hogy szerintetek mi lehetett a probléma, írjátok meg nekem. És nyugi, tényleg nem felejtettem el a Mac-eket, én a háttérben ezeken aktívan dolgozom, ugyanis azóta van fejlemény, már nem csak ők ketten vannak, ugye róla már beszéltünk tüzetesebben, rajta volt is Linux. Ő hozzá megjött egy hiányzó alkatrész, amit említettem is az előző részben, és közben ő is megérkezett. De hát erről inkább tüzetesebben a következő részben, addig is legyen annyi elég, hogy bizony el fogunk szórakozni ezzel a 3 géppel is. És minden ki fog derülni, hogy vajon működnek-e, vagy sem. Így a videó végén óriási köszönet nektek, ugyanis több mint 500-an vagyunk a csatornán, rengeteg megtekintés és komment érkezett az előző videó alá is. Remélem ez a videó is tetszett, írjátok meg nekem kommentben, hogy szerintetek mi okozhatta a problémát ezzel a géppel, és találkozunk a következőben is.
Sziasztok!